Üdv mindenkinek, sziasztok! Megint visszatért az extra verzió innen a Balaton Park Circuitról a lap timingban. Kicsit megváltozott a hátterünk, mert jobbra-balra költözgetünk itt függően attól, mert nyilván nem egész nap miénk a pálya, és ezért mások is mennek, és az, hogy jó legyen a hangos, fölköltöztünk egy ilyen előadóteremszerűbe, úgyhogy azért nem nagyon láttak a hátterünkbe ugyan szép kis molinókat, mint a múltkor. Cserében nagyon szép lesz a kocsi, amivel már foglalkozunk, hiszen egy 911-es lesz GT3, mint a múltkori adás egy hónappal ezelőttnek a végén megtudtam, nem eres, hanem sima, sőt az is új információ volt nekem, hogy ezzel is mentünk kakucson, úgyhogy érdemes majd visszanézni, már is kezdünk. Hedo. Az út, ami összeköt. Modell és hobbi. A modellautóbázis. Ne érd be kevesebbel, használd te is azt, amit Bútor Róbert. Kérd az olajcserét szerelőttől Eneosszal. Csatornánk partnere az Unibet Magyarország. Csabi, sok információval lettem gazdagabb a múltkor, ugye elmondtad, hogy mentünk ezzel, nekem egyáltalán nem volt meg hogy ez nem eres. Csodálatosan szép ez a Porsche, és miután ugye túl vagyunk a körökön, én már tudom, hogy nagyon jó volt, de az első kérdésem az, hogy itt vagyunk a pályán, ami tudjuk, hogy a legújabb magyar versenypálya, ami nagyon menő, meséltél róla már korábbi adásokban, hogy kemény az aszfaltja. Mégis tudom, hogy azért a Porsche-nak voltak már itt rendezvényei, tehát Porsche-val van már itt tapasztalat. Hogy szereti a márka csodálatos különböző modelljei, hogy szeretik ezt a felületet és ezt a pályát? Jól, alapvetően jól szeretik szerintem. Jól, hogy szeret a cápa? Jól szeret a cápa. Egy Porsche már ki is harapott egy izét a korlátból. Egy darabot. Igen. Alapvetően jó. Nézd, az aszfalt az egyébként nyilván nem olyan, mint a közúton, hanem egy más összetétel, ami versenypályákon inkább elterjedtebb, úgyhogy, de semmi olyan hatalmas különbség nincsen. De hát nyilvánvalóan azért itt az egyenesek miatt, meg a jó kanyar kombinációk miatt általában, amikor rendezvény van, az ügyfelek szeretik, hogy lehet haladni, és viszonylag könnyen megjegyezhető a pálya, de azért nem annyira egyszerű, hogyha mindenkit teljes sebességgel hagynánk rajta menni. Úgyhogy nagyon kíváncsi vagyok. Igen, ezzel az autóval egyébként 2019-ben mentünk szerintem kakucson. Akkor lehet, hogy ezért nem emlékszem már rá. Hogy emlékszem? Olyan rég volt. Én erre emlékszem, megvan az oka. Igen, de emlékszem rá. Úgyhogy sok mindenre nem, de erre igen. Kicsit a pályáról egy pár információ még a nézőknek, hiszen azért az tényleg újdonság. Ugye tudjuk azt, hogy a pálya alapvetően mindenre alkalmas lenne, és az összes ember, aki velem szembe jön, az mindenki azt kérdezi, hogy és akkor Forma 1 lesz rajta. Meséld el azt, hogy Tech Profile, meg hogy milyen grade, meg hogy ez pontosan mit jelent. Igen, tehát ugye a pálya tervezése az a legmagasabb szabályrendszer szerint, tehát a legmagasabb igények szerint történt annó. Nyilván ezek évről évre szigorodó szabályrendszerek, és a pálya is azért épült néhány évig. Ugye a legtöbb bukótér kavicságyas, tehát ugye az inkább a motorosoknak kedvez, bár manapság az autósok is kezdenek visszatérni kavicságyra. Ugyanakkor nem gumifalak vannak sehol, hanem 100%-ban mindenhol, ahol szükség van rá, illetve a Nemzetközi Automobil Szövetség előírta, hogy Tech Pro, ez az energiaelnyelő ilyen nagy szürke-piros elemek vannak, ami FIA homologizált elem, tehát hogy ilyen szempontból a legmodernebb. Ugye különböző besorolások vannak autósoknál, motorosoknál is, hogy milyen szintű versenyhez, milyen szintű licensz kell, és nyilván annál szigorúbb feltételeknek kell megfelelni a pályáknak. Ugyanakkor, hogy azokat a licenszeket kivásd, az ugye az egyre több és több pénzbe is kerül. Nem csak az, hogy a pályát arra alakíts, hanem van egy éves díja, vagy egy inspekciódíja és egy folyamatos költség. Tehát igazándiból előfordulhat olyan is, lásd itt például, hogy a pálya adott esetben akár a legmagasabb sztenderdeknek is meg tudna felelni, és ha szüksége lenne rá, akkor ki tudná váltani azt a licenszet is. De ha nincsen rá szükség, akkor nem feltétlen váltja ki azt a licenszet. Ugye most, amikor ezt a műsort felvesszük, ez most még 23 ősze, 24 tavaszán nem tudni, hogy pontosan milyen licensze lesz a pályának, mert lehet, hogy 24-ben olyan rendezvények is lesznek, amihez kell majd magasabb, akkor az lesz megkérvényezve. Jelen pillanatban még nem úgy állunk.
Ennyit a pályáról, és akkor most kicsit a kocsiról. János, tudod, hogy milyen autóval megyünk? Nem. Azért ő jó, hogy itt van velünk, tehát az Ő is oxigén. emlékszik rá. Elszívja az oxigén. Mesélj alapokat, légy szíves, mit kell tudni erről? Hát itt a 991.2 GT3-ról beszélünk, ugye ez nem a most futó 911-es, hanem az előttiből a faceliftes, ugye? Igen. És ez 500 lovas, ugye? 500 ez kereken 500 lovas. Hátulhajt. Szívómotor, ugye 4 literes szívó, azt hiszem 8005-ig lehet forgatni. Hát addig simán. Igen, vagy 9000, már nem tudom. 9-ig elfordul. Igen, valami Hát ilyesmi. ezt majd most meglátjuk. Igen. Tehát, hogy rég mentünk vele, de mentünk ilyennel, és ugye nem ez, hanem ennek az RS változatot tartja a Kakucson a legjobb utcai autós időt. Alapvetően várhatjuk azt, hogy most az elkövetkezendő percekben az eddigiekhez képest azért csodát fogunk látni? Az eddigi 3-hoz? Hát szerintem. Az eddigi 3-hoz. Most mit szólogatsz be? Igen, az eddigi 3-hoz, igen. Én azt gondolom, hogy várhatjuk, igen. Főleg úgy, hogy ezelőtti az elvérzett, mondjuk nem Igen, egy egész kört se sikerült menni gyorsan. Igen, az M5-ös az inkább 2,5. Igen, tehát hogy egy 3/4 mértkörünk van, mert Csabinak is elvérzett, én meg nem is tudtam. Tehát hogy az eddigi 2-höz képest hogy olyat fog robbantani, hogy... Nem, egyébként én azért emlékszem erre az autóra, mert tudtam már annó, mikor akkor szerveztük, hogy jönni fog ez Kakucsra, ez az autó, ez nagyon veszélyes lesz olyan szempontból, hogy ez az autó, amiben nagyon bele lehet szeretni, és ez veszélyes, és igen, így is történt, hogy amikor mentünk vele, akkor tudtam meg végérvényesen, hogy egy ilyet nagyon-nagyon szeretnék, úgyhogy azért emlékszem rá határozottan egyébként, úgyhogy én jó élményeket várok most is. Nézzük meg akkor először Jani köreit, és már is értékeljük. Na Jánosom köreit mennyien beidegződés, hiszen csak egy körről beszélgetünk, de tényleg. És az egy teljes kör. Nagyon szokás szerint a rajtról tudok beszámolni, az kegyetlen élmény volt ott közel lenni mellette, botrányosan indul el. Hiába kétkerékhajtás, felháborító. Ugye alapvetően a Porsche-k nagyon jól letámasztanak hátra, ugye súlyelosztás, stb. Ugye én Csabinak, amikor versenyzett Porsche-val, rengeteg rajtjánál ott voltam, hát az, ahogy kilőttek, valami elképesztő. Mindig például a Porsche kupára jártam ki Form 1 idején. Form 1-re hazamentem, és Porsche kupára kijártam, mert egy Porsche kupás vagy szuperkupás rajt az valami döbbenet, tehát hogy iszonyat jól tudnak. Ettől függetlenül nem volt az annyira jó rajt, mert nem volt elég meleg egyik gumi se. Igazából azt tudtam is, meg sejtettem is, hogy egy ilyen gumimelegítési
hercehurca lesz. A Kakucson is emlékeztek rá, viszonylag nehezen tudjuk bemelegíteni a gumikat. Általában a Porsche-nek meg az első gumi a gyengéje, tehát amíg az nem melegszik be, addig nem tudsz igazán gyorsan menni vele. Én próbálkoztam mindennel, de hát éreztem a kör végén, hogy az még nem volt elég. Tehát ez volt az első autó ebbe a őrült történelemben, amiben kellett volna még egy melegítő kör, hogy legalább egy aránylag normális gumihőmérsékletünk legyen. Mert szerintem még a Csabinak se volt tökéletes az ő körében se. Úgyhogy igazából egy ilyen, én középszerűnek mondanám a rajta, túl sokat forogott alatta a kerék. Utána már tök jó volt, meg az élmény az így is szenzációs. Kicsit egy-két kanyart nem tudtam úgy elkezdeni, hogy akarok, mert ortolós volt, mert nem volt elő még tapadás. Viszont az, hogy utána beléphetsz egy vállalhatatlan korán a gázba, és max egy icipicit oldalcsúszásba egy kigyorsított, az meg félelmetes. És érdekes módon, ugye, főleg úgy, hogy az M5 alattam elromlott a múltkori adásba, tehát hogy ez erősebbnek érződött minden pillanatban egy szívómotor. Tehát, hogy úgy megy, hogy elképesztő, és forog. Nagyon jó vele menni. Aki hozta, srác, ugye már sokszor találkoztunk vele, mindig úgy megveregetem a vállát, hogy máskor is hozzon ilyen autókat. Azt mondanak, hogy milyen 200 fölött menni, és hány helyen mentél, mert egyről van biztos információ, hogy mentél 200 fölött, de valószínűleg két másik helyen is. Ugye amikor cserélünk, azt nem tudom a nézők mennyire, azért minimális infókat átmegyünk Csabi, vagy átmegyünk egymásnak, és Csabinak én csak oda mentem hozzá, és hát ez majdnem 240 volt a féktávon, tehát és így csak így húztam a fejemet, hogy azért ez annyira nem jó. De érzés. itt mondjuk a rajtból is eléred a 200-at, meg a tribün mögött is? Szerintem igen, azt nem nézegettem, a hátsó. Épp nem ért rá? Igen. Tribün mögött. Biztos? Bőven. Az 2.20. Igen, 2.10 vége, 2.20. Igen, itt szerintem itt is megvan kb. A két, csak akkor már nagyon nem azt nézed, hogy ott az a jó abban a szektorban, hogy ott igazából van rá, és nézegettem már, hogy az egy hosszú ív. Már előtte, hogy elkezdtem, már 200 felett voltam, te jó Isten, mi lesz ebből? Hát megmondom a hivatalos végeredményedet, az 238 km/h, és egy 1:33.835-ös idő, tehát közel 5 másodperccel gyorsabb, mint a Csabi alatt elromló, vagy Csabi alatt is gyengülő M5. Igen, és hát ehhez képest biztos, hogy jobbat ment. Tehát, hát azt majd meglátjuk még, de egyébként majd elárulhatom, hogy igen, de hogy már a tiéd is ugye 2:38 a mérési ponton azért. Oda, szerintem arra az egyenesre, a kigyorsításom szerintem az tök jó, tehát nem hiszem, hogy mondjuk 1-2 km/h gyorsabban ment volna nálam. Itt ez a technikás részen nem úgy mentem, ahogy én szerettem volna. Akkor most megnézzük Csabi körét, és akkor utána azt is értékeljük. Reklámépítészeti megoldások a G-Ban Partners Kft-től. Na, először megmondom az eredményt, és utána elmondhatod, hogy a különbség az hol adódik, mert egészen pontosan
9/10 tudtál gyorsabban menni, 1:32.757, és ahogy Jani mondta, valóban csak 2 km/h nagyobb a csúcssebesség, tehát 2:40 volt a mérési ponton, és a szektorok úgy alakulnak, hogy az első szektorban adtál 6/10, és a másodikban pedig 5-öt, tehát hogy alapvetően végig gyorsabb voltál Janinál, hogy ez köszönhető a... Hogy az 5-ből lett 9. Most mi? Zseniális voltál mindig. Jó, hát ilyen kerekítési hiba. Kerekítési hiba, de most komolyan, hogy beleköthettek, de kerekítési hiba. Szörnyek. Ezért váltja 300-ba az eurót. Mert kerekítési hiba. Igen. Lényeg az, hogy 32.757, tehát hogy 9/10 az előny. Az miben? Az gumimelegség, vagy az, hogy már többet mentél ilyen jellegű autóval itt? Mentem ilyennel azért már többet itt ugye a rendezvények keretén belül. A gumia nem volt ideális, azt mondta is a tulaj egyébként, hogy akármennyire igyekezett a lehető legjobb kondícióban hozni az autót, pont nemrég érkezett vissza egy túráról, és ott eltalált valami nagy követ, és ezért az első gumikat ki kellett cserélni, és ami otthon volt neki, azt rakta most rá, már itt szezon végén nem rakott rá újat, és ezért az első gumi, bár profilra tök jó, de mégis hiszem 2 vagy 3 évvel idősebb, mint a hátsó, ami szinte új, mert azt hiszem tavaly rakta rá, ez 19-es gumi, és így nem volt olyan jó a balansz ez, hogy próbáltam, ugye Jani mondta, hogy tolja az elejét, hogy melegítse, még próbáltam, de nem lett jobb, és ez már akkor erre vetíthető vissza. Ez igazán 1-2 kanyarban volt csak zavaró, de hát alapvetően igen, továbbra is azt mondom, hogy elképesztően jó az. A köröd összességében ezen a gumi nehézségen kívül rendben volt? Nagyjából igen, 1-2 helyen picit túl sok volt az ortolása az autónak, tehát jobban ki kéne jönni a kanyarból, de azon kívül szerintem kb. Rendben volt, igen. Az, hogy egy ilyen 5-6 másodperccel voltatok gyorsabbak, mint az eddigi, az mutathatja azt, hogy majd ez az 1:32, ez azért már egy ilyen meghatározóbb idő lesz itt a pályán nekünk? Szerintem igen, azért itt jó, ha még kivesszük belőle ezt, hogy nem ideális a gumi aránya, de akkor is 30 alá nem tudom, hogy lehetne menni per pillanatban, ahhoz milyen rakéta kell, de hát igen, tehát hogy az egyenesbe így is, ugye Tom autóztattam itt már új GT3 RS-sel is, és az sem egy gyorsabban az egyenesbe. Ugye az RS az annyival szélesebb, jó persze az a 992 is, de annyival szélesebb, nagyobb a légellenállása, hogy max kanyarba gyorsabb egy kicsivel, de egyenesben nem. Nem mondjuk még azt azért kipróbálom. Én tudok egy autót a ismerősi körből, amivel lehetne 30 körül itt. Na. Hát a GT2 RS. Igen, talán. Ha azt le tudjátok vinni a talajra, igen. Talán igen. Hát igen. azt jó meg kell Egyébként még így zárszóként, azért 240-nel ott, és a Jani mondja, hogy az egy ív, tehát hogy voltam a pártán, ez nem egyenes, hogy azért ott 240-nel szorítani? Hát igazándiból most egy picit a ideális fékpont előtt fékezünk, és így meg nem is úgy, hogy be akarjuk a sikán gyorsan venni. És az Alfával így sem sikerült. Igen, tehát azért mondom, az ott egy nagyon trükkös rész. Egyébként a GT2 RS-sel itt 1-2 kört még tavasszal mentem már, és az például ott még egy 20-assal gyorsabb. Azért mondom, hogy van és ott már el kell gondolkozni, hogy be akarsz fordulni, vagy elnyomod a gázt. Tehát igen. Ott nem biztos, hogy az a gyors a végignyomod, tehát nem tudom. Majd kialakul. Urak, nagyon szépen köszönöm a kört, nektek is, hogy itt voltatok, kövessetek bennünket, a következő héten lesz laptiming Kakusról, aztán természetesen folytatjuk innen a Balaton Park Circuitról és az extrákat, addig kövessetek Instán, YouTube-on, Facebookon, TikTokon, találkozunk, sziasztok! Üdv mindenkinek, sziasztok! Egy MR2-es V6-os nagyon egyedi autó lesz itt velünk, másik oldalon pedig egy STI újabbik méretű Subaru, úgyhogy lesz sok érdekesség, már is kezdünk. Modell és hobbi, a Modellautóbázis. Hedo, az út, ami összeköt. A műsor támogatója a Székely Csemege. Ha még nem tetted meg, most azonnal iratkozz fel a csatornánkra. Nyomd meg hozzá a kis csengőt, és így nem maradsz le a laptiming adásokról sem.